Hogy haladsz az emberbőrbe bújtatott ördög és a bárány beszélgetését ábrázoló fametszet javításával, Márton fiam? Már el is készültem a keret vékonyításával, amint kérte. Szép munkát végeztél. Épp ilyennek képzeltem. A jó és a rossz harcának megjelenítése jól tükrözi a könyv tartalmát. Jöhet a próbanyomás. Abból már kiderül, hogy kell még javítani a metszet. Péter! Hadd lássam közben, milyen lett az első oldal próbanyomása. Rendben lesz. Csak itt a B-t felcserélted egy D betűvel. Javítsd ki. Már is, mester. Elkészült a próbanyomat? Parancsolj! Szép lett. Szinte tökéletes. Hát, amikor még könyvbe kötjük a lapokat. Nincs is annál szebb, mint amikor a munkád gyümölcsét a kezedbe veheted. Van még mit tanulnom, mester. Fogsz is, fiam. Péter! Ha kicserélted azt a D betűt, lássál hozzá az első lap nyomtatásához. Márton fiam, te pedig Jánossal készítsd elő a szükséges kellékeket a könyvek kötéséhez. Hadd lássam, milyen szinten tanultad el mesterségünk merészét. Tudja, hogy bízhat bennem, Hofhalter uram. Holnap utánra ígértem Kulcsár uramnak és Bánfi főispán úrnak az első könyvet. Addigra el kell készülnünk vele. Ne izguljon, mester, idejében elkészülünk. Íme, elkészült az első nyomtatott könyv alsórendben. Kulcsár György mesterhez hasonlóan én is Bánfi uramnak ajánlom. Köszönöm, mester.